Ellopták az oroszok a tankot, benne volt a kombinált fogó. Sávús, mit akarsz? Kávé? Nincs, számít? Nem adok, menj innen! Hülye köcsög! Nem kap semmit, elfordult, kifolyott, kész, végán mindent, fölfordultam, megértetted? Csoki, hülye vagy! Kábász, nem hiszem már, vigyázzam már, beúzok neked egy olyan strigulát, hogy nem igaz! Mi nem jön ide senki? Sanyi, hol vagy? Itt vagyok, fényünk! Én vagyok a király! Lőj meg a csásány! Welcome to Sancho Pain. Elindultam, hosszú útra megyek, nem találom sehol sem a helyet. Elindultam, hosszú útra megyek, nem találom sehol sem a helyet. Ezt nem tudom másképp mondani. Szeretlek. Szeretlek. Félek az éjszakának mindjárt vége, és félek, hogy reggel majd idegennek érzel.